Fashion Week-en vagyunk, most megmutatjuk, hogy mi történik a színfalak mögött. Edith már készülődik, úgyhogy nézzük is meg. Minket. Én nem láttam. Nagyon szép. Hogy részt veszel az idei Fashion Week-en? Tavaly stílóforgatáson találkoztam Fink Evelinnel, és ő kért meg, hogy viseljem az egyik ruhaköltöményét az idei show-on. De nem a kifutón, csak nézőként. Na, majd hát a jövőre a kifutón. És voltál próbán is. Igen. Mesélj egy kicsit a ruháról. Egy vegán bőrből készült ezüst mellény lesz rajtam, és egy kicsit bevállalósabb szoknya, mert hogy átlátszó. Az tényleg nagyon merész lesz, kíváncsi vagyok. Akkor hagylak is most készülődni, és találkozunk a bemutatókon. Oké. Idén 10. alkalommal rendezitek meg a Fashion Week-et. Milyen újításokkal készültetek? Igazából az összefogás egyében hirdettük meg magát az eseményt. Azt jelenti, hogy csatlakoztunk a globális kezdeményezéshez, ahol is ukrán tervezőket támogatjuk, és lehetőséget biztosítunk nekik, hogy a kollekcióikat bemutathassák nálunk. És emellett 24 tervező kollekcióját mutatjátok be, de készültetek más side eventekkel is erre az eseményre? Igen, 30 side eventünk van, egy workshopok vannak, kerekasztal beszélgetések vannak a fenntarthatóság jegyében, volt két márkának saját önálló divat bemutatója. Nagyon-nagyon színes program volt, és megmozgattunk Budapestet. És milyen tervezői ruhadarabot választottál, mert ez csodálatos. Csányi Dóri, és Dórit nagyon szeretem a mintáiról, mert hogy a retrót nagyon keveri a mintákat, de nem csak ez lesz, úgyhogy nem lövöm le a többit, mert próbálok arra figyelni, hogy magyar tervező legyen mindig rajtam. Elképesztő színeket és mintákat láthatunk, volt itt kis ház, repülő, nem is tudom, mit voltak még? Csíkos szatyor, retró virág minta, akkor a csíkos szatyor csíkozása. Igen, az elmúlt 10 év legsikeresebb mintái jelentek most meg átdolgozva. Ugye ez most a 10. évfordulója a Tomcsányi márkának, és azt gondolom, hogy ez egy iszonyatosan nagy mérföldkő. Azok az elemek jelentek meg, vagy szimbólumok, részletek, amik nagyon kedvesek a szívemnek. Melyik a legkedvesebb a szívednek? Most nagyon-nagyon szerettem a legelső öltözéket, ez a Bermuda nadrágos, oversize zakós, retro virág mintás look, és imádom a piros alapon repkedő csíkos szatyrokat, amik megjelennek. Egyébként van egy ilyen csíkos szatyor fétisem, és van egy elég nagy gyűjteményem ezekből. Azok az igazi cekkerek? Igen. És ezek kerültek feldolgozásra, és Balázs Viola rajzolta, akivel most már 10 éve dolgozunk közösen a kollekcióban. És a színeket hogy álmodtátok meg, mert az is gyönyörű színkavalkád volt, de mégis összeillettek. Azt hiszem, hogy van egy ilyen nagyon furcsa része az agyamnak, ami állandóan színekben és színkombinációkban gondolkodik. És azt gondolom, hogy ez tesz valahol tervezővé, hogy állandóan ebben gondolkodom, hogy melyik szín mivel illik össze. És szeretem a színeket egyértelműen, és ilyenkor nem kérdés az, hogy ez egy ilyen hatalmas játszótér, amivel én mozogni tudok, és azt borzasztóan élvezem. És még nem ér véget az esemény, holnap folytatódni fog, kiket láthatunk még? Holnap is nagyon-nagyon vegyes lesz, és lesz fiú is, meg lány is. Zsigmond Dóra, ugye Mansfert mutatja be. Nanuska, Éron, Kata Szegedi és Zobkati fogja zárni az eseményt, és ne feledkezzünk, hogy a ukrán kollektív show holnap lesz.